Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ez a hogyan tudod átépíteni a kontrolleret, hogyan tudsz egy kicsit upgrade-elni rajta sorozat újabb része, ez már a negyedik. Az első 3 részben megnéztük azt, hogy hogyan is tudsz hozzá összeválogatni alkatrészeket, a második részben megnéztük, hogy hogyan kell beépíteni egy TMR analógot, vagy egy bármilyen más miatt, amit te szeretnél. Aztán a harmadik részben megnéztük, hogy ez a full set ClickKit beépítés ez hogyan zajlik, és ebben az epizódban pedig az Extreme Rate-nek be fogjuk építeni a Ryze 4 szettjét, amivel retesztelő mechanikát és pillangó gombokat fogunk kapni. Ehhez ugyebár a készlet tartalmaz minden segítséget a beépítéshez. Ha érdekel titeket ez is, tartsatok velem, de ne felejtsétek el, nézzétek meg az első 3 részt, ha még nem láttátok. Első körben, amire szükségünk lesz, az maga az elektronika, ami az alaplapról leveszi a szükséges jeleket. Vegyünk ki mindent a csomagból, amire nincs szükség, én azokat most egy picit félrerakom, hogy jobban elférjek itt az asztalon. Világ legnagyobb asztala se lenne nekem elég. Ami fontos, hogy BDM 060-at építünk át, hogy az első részben már ezt megnéztük, és így a gyári akkumulátortálcára nem lesz szükség, hanem az Extreme Rate által adott akkumulátortálcára van szükség. Itt rá is van írva, hogy ez csak BDM 060-hoz való, az összes többihez nem kell beépíteni, hiába adja hozzá az Extreme Rate. Az előző részben ugye már ezt is taglaltuk, hogy van azért sok olyan alkatrész, amit ad az Extreme Rate, de nem kell őket beépíteni, nem kell őket felhasználni. Ugye ott hagytuk abba az előző részbe, hogy leteszteltük az eddigi beépítéseinket, mivel egész sok upgrade-et rakunk ebbe a kontrollerbe, ezért érdemes úgymond layerenként, hogyan mondjam, szintenként végigmenni és tesztelni is. Ez ugye nálunk megtörtént hibátlan. Ugye az előző részben már volt ez a kis fülpiszkálónk, amire érintkező sprayt raktunk, és ezzel a kontaktfelületet itt is át kell egy picit takarítanunk, mielőtt tovább lépünk. Jó. A következő réteg az lesz, hogy ezt az elosztó bordot, amit ugye a Ryze 4-hez kapunk, ezt beépítjük az előző 2 érintkező tetejére. Következőképpen ugye megvan neki a helye, és rápattintjuk. Ezt ugye majd az alaplap fogja már a helyére nyomni, és így lesz majd rajta az akkumulátoron. Itt ugye nincs is más dolgunk, csak ezért kivettük az alaplapot, viszont már mehet is vissza, és nagyon odafigyelünk rá, hogy az átvezetők a helyükön legyenek. Ugye lehet, hogy lesznek ismétlések a videókba, lehet, hogy valamit többször elmondok, elnézéseteket kérem érte. Én ezt egymás után veszem fel, viszont olyan hosszúak lesznek ugye a részletes elmagyarázást, olyan hosszúak lesznek a videók, hogy szétbontom őket, viszont a jövőben tervezem azt, hogy majd akár egyben is feltöltöm és elérhetővé teszem, de egyelőre ilyen heti megjelenéses történet lesz. Ugye ezeket a termékeket az Extreme Rate-től lettek beszerezve, és az Ursus Fix kuponkóddal 10% kedvezményt kapsz a rendelésedből, ezzel a csatornát is támogatod, és te is jól jársz vele. Ha érdekel, nézz szét az oldalukon. Az első részben részletesen bemutattam, hogy hogyan is kell összeválogatni az alkatrészeket egy ilyen upgrade-hez, és te magadnak is ki tudod választani, hogy mit is szeretnél beépíteni. Jó, most szépen végigmenjünk ezen a beépítésen. Ez az egy pont, ahol forrasztóra lesz szükségünk. Mindenhol máshol már csatlakozókat kell csak szerelgetni. Szerintem egyébként egészen felhasználóbarátra lett ez megoldva. Nem a legbonyolultabb a beforrasztása, viszont követni kell mindenképpen a gyártónak az utasítását. Ugye ez a termék oldalon mindig elérhető, nem szégyen használni. Ugye én nagyon-nagyon sokat beépítettem, már én nem használom, viszont hogyha kezdőként
az első ilyen szettedet szeretnéd beépíteni, javaslom, hogy mindenképp nézd meg a gyártónak, hogy mit is gondol erről az egész történetről. Nem mindig mondanak, nem mindig mondanak butaságot. Tudom, hogy férfi ember az fogja, az prospektusnak tekinti a gyártói leírásokat, de ebben az esetben én azt javaslom, hogy ne így járjatok el, mert hát hamar meg tud viccelni a történet, ezért itt kevés hiba lehetőséget hagy a gyártó, és akkor nagyon finoman fogalmaztam. Jó, ugye a piros és a fekete vezeték az mehet vissza a gyári helyére, viszont a zöldet az be kell kötnünk erre az RMO és az LMO részre. Ja. És a sárga is megy vissza a gyári helyére. Érdemes ehhez egy csipeszt használni, mert azért meg tud minket égetni ez a kis, hogyha kis vékony vezetékkel küzdünk. Ha megnézitek, ott az a forrasztás, ez nem sikerült jól, azt mindenképp újra fogjuk csinálni. Jó. Jó. Oké. És akkor így bár ezt a piros szálat tudtuk azt egyértelműen megállapítani, hogy ez ugye kiemelkedik. Így. Jó. Forrasztópákára innentől nincs szükség. Ha megnézitek, akkor ugye megtörténtek a beforrasztások. Most annyit ugye érdemes ellenőrizni, hogy sehol nem érsz össze egy másikkal, vagy esetleg, mint esetünkben, itt maradt egy nagyon pici kis forraszanyag, ez rákerült, ez inkább flux volt, de érdemes átnézni, hogy mindenhol jól sikerült-e. Itt ez a piros vezeték, ugye, hogyha sokáig melengeded, akkor azért hajlamos a vezeték egy kicsit visszábolvadni, ugye itt azért is lett hosszabb, de most ezt idején visszahajtottam, ez így tökéletes lesz ebben a formában, és ahogy megnézitek, bent van ez a csatlakozó, akkor a következő az lesz, hogy visszacsatlakoztatjuk a gyári komponenseket, így, és ugye ennek a Ryze 4-nek szükségünk lesz áramra. Ugye hát ez se ingyen működik, ennek is kell valami craft. Ez a kis átalakító ezt a célt szolgálja, ezt rá kell kötnünk az érintő pednek a szalagátvezetőjére, és onnan fogja tudni majd lelopni magának a kis craftot, amivel tud majd ő dolgozni. Jó, ahogy láthatjátok, ez így rácsatlakozott. Most rácsatlakoztatjuk magára a gyári csatlakozójára ebben a formában, és innen már tudtunk is kinyerni ezen a pici kis csatlakozón egy kis extra craftot magunknak. Most következik az a rész, hogy amit adott az Extreme Rate, ez az akkumulátor tartó, ezt fogjuk most berakni a helyére, viszont előtte ezt ide becsatlakoztatjuk, így. Bekerül az akkumulátor tálca. Ja, várjatok. Ugye én megrögzítettem egy csavarral forrasztásnál ezt a kis átvezetőt. Jó. Ez így bekerül ebben a formában. Tökéletes. Ezt követően csatlakoztatjuk a gyári akkumulátort.
Ugye itt a tulaj most nem kért emelt kapacitású akkumulátor, de ilyenre is van lehetőség, ha úgy érzitek. DualSense Edge-hez is, sima DualSense-hez is van emelt kapacitású, viszont szerintem itt leginkább talán az Edge-hez elengedhetetlen, mert fú, nagyon gyenge neki az aksia. Jó. Ha úgy érzitek, hogy ez a vagy ezek a kiegészítők, amiket bemutatok, tetszenek, de nem szeretnétek magatok beépíteni, nyugodtan keressetek engem, elérhetőségemet megtaláljátok lent a leírásban, viszont a videóimnak köszönhetően, illetve a gyártónak a részletes leírásának köszönhetően ti is ezeket az átépítéseket simán meg tudjátok tenni, de ha kérdésetek van, azt is tegyétek meg nyugodtan a komment szekcióban, mert nagyon szívesen segítek, ha esetleg elakadnátok. Viszont, hogyha megtetszenek ezek a szettek és meg is vásárolnád őket, akkor az Ursus kuponkóddal 10% kedvezményt kapsz a végösszegből, és ezzel a csatornát is támogatod, amit nagyon szépen köszönök. Remélem tetszik ez ennyire részletes videó is a szerelésekről, átépítésekről. Igyekszem azért a csatornára egy érdekességet is föltölteni, nem csak mindig szerelés videót, de ugye összességében nekem ez a fő profilom, ezért hát egy-egy bemutató videót azért fogtok nálam látni. Most is például nemrég töltöttem fel egy ilyen videót, de írjátok meg, hogyha valami érdekelt titeket, valamire kíváncsiak vagytok, és akkor igyekszem arról is videót készíteni. Na, most rakjuk össze a reteszelő mechanikát. Ugye ez az ominózus reteszelő mechanika, ez okozza azt, hogyha akarod, akkor standard adaptív ravaszod van. Ha pedig azt szeretnéd, hogy egérklikkes legyen, akkor pedig a reteszt elhúzod, és akkor ez az egérklikkes Omron mikrokapcsoló fogja majd szolgáltatni nekünk a visszajelzést. Ez pedig úgy történik, hogy ezen a hátlapba ebbe a hátlapba fogunk beleépíteni egy reteszelő mechanikát igazából. Ehhez ezeket a komponenseket adja a gyártó. Amire nekünk szükségünk lesz, az ragasztó. Illetve még egy dolog, a ragasztónál tartunk, ezekből a kis négyzetekből, ezekből föl fogunk most rakni az alaplapra még 4-et, ugye ezt érdemesebb mielőtt behelyezzük az akkumulátortartót megcsinálni, de mindegy, most már így alakul. Hát igen, ez a videózásnak az átka, jobban koncentrál egy picit az ember a videóra, de nem lehet elrontani semmit effektív, mert mindent meg lehet csinálni egy perccel később is, vagy akár visszaszedsz egy csavart, és ott tudod folytatni, ahol legutóbb abba hagytad, szóval ne pánikoljatok be, hogyha valami kimaradt, utólag is minden beépíthető. Ugye ez egy ilyen kis távtartó műanyag, ennek csak ennyi a szerepe, egy kis távtartást ad. És az alaplapnak a 4 sarkán rögzül ilyen egyszerűen. Jó, már bent is van mind a 4, azért mondom, hogy nem kell megijedni, hogyha véletlen nem építetted meg. Na, nem építetted be, visszatérve a ragasztáshoz, ugye a gyártó mindenhez ad mindent, szóval semmiből nem fogsz hiányt szenvedni, sőt, sokszor az is okoz összekeveredést, hogy mindenből túl sokat is ad. Mert az ember ugye hozzá van szokva, hogy hát, hogyha valami van, az kapunk valamit, azt be kell építeni. Hát ez ebben az esetben nem így van. Ezekre a piros ragasztókra van első körben szükségünk. Az L2 és az R2-nek a mikrokapcsolójának a hátoldalára kell ráhelyezni őket. De ezt a gyártói videó tök részletesen bemutatja, szóval nem kell az én videómra hagyatkoznotok, csak azért, hogyha rendeltek egy ilyen szettet, azért nézzétek meg a gyártó videóját is. Jó, illetve adnak hozzá ilyen kis szürke ragasztókat, ezeket meg ahol a gomb találkozik magával a reteszelő mechanikával, ezt ugye ide kell ragasztani, és én gyakorlati úton mondhatom azt, hogy én egy darabot szoktam rárakni. A gyártó ugye megmutatja, hogy rakhatsz 2, 3, 4-et, ugye ezzel tudod állítani az útját magának, a ravasznak az útját tudod vele állítani. Minél többet ragasztasz egymás tetejére, ugyebár annál
hosszabb úton, vagy annál rövidebb úton fogsz tudni kattingatni a ravasszal. Én azt tapasztaltam, hogy egyet, hogyha rárakok, akkor körülbelül azt az utat érem el, ami például a Wallset Clicky-kit is hoz, amit ugye a harmadik részbe beépítettünk, tehát ugyanolyan rövid lesz ennek a kattanása, mint ennek a kattanása. Igazából ezt így kell értelmezni, amit mondok. Jó, és ugye fölraktuk, és most már csak a hátoldalát le kell venni. Sokszor ezek a legnehezebb munkák egyébként, a két oldal ragasztóknak a hátoldalának az eltávolítása. Ugye erre már ez a reteszelőnek hát ez igazából egy ilyen tiltó rész, ez azt csinálja, hogy ahogy elhúzod a reteszelőt, az adaptív részt letiltja, és csak a klikkes megoldás fog működni. Ennek igazából ez a szerepe, de ugye erre is el kell távolítani a ragasztót. Erre gyárilag adnak már két oldalú ragasztót, csak erre az L2-L2-re kell nekünk felragasztani ezt a pirosat. Jó! Innentől viszont egészen egyszerű a történet. Ugye látjuk is, hogy a gombon rajta van, hogy L2, itt is rajta van, hogy L2, tehát az L2-t azt be kell rakni ebben a formában. Ide. Na. Sutáskodok kamera alatt, ne haragudjatok. De így. Lenyomom, ráragadt, ezt elhajtom, és a reteszelőt ide pattintom. És igazából ennyi. Látjátok? Ennyire egyszerű. Másik oldal. Itt ugyanaz, csak a reciproka. Jó, lenyomjuk, lehajtom, és ennek is ki van alakítva. Mindennek igazából ki van alakítva szerencsére a helye, és így nem tudjuk amúgy elrontani. És akkor most jönnek ezek amiket ugye már összeragazgattunk történeteket, ezek már csak a helyükre pattannak, és ahogy ezt eltoljuk egyik irányba, akkor a reteszelő úgymond lenyomja ezt a kis pöcköt. Na tehát, még egyszer. Így. Ez a kis reteszelő elnyomja, csak hát értelemszerűen ez bepattintva a helyére, a helyén is fog maradni, de így kiszerelve nincs, ami megtámasztva, de azért megmutattam nektek, hogy ez körülbelül így néz ki. Jó. Ez megy is a helyére. Ugye a hátlapban, amit ugye a gyártó biztosít. Egyébként ez egy nagyon komoly kis hátlap, amivel mutatom, ilyen gumírozott, mély sejtrácsos, tényleg nagyon jó fogása. Szóval ezt kár szépíteni, ez tökéletes, ez egy nagyon jó megoldás. És akkor így bepattintottam a helyére, és a gyártó ehhez is ad csavart. Van egy ilyen csavarszett, ami egyébként szinte minden készlethez jár, nem fogod felhasználni az összes csavart, ez biztos. Viszont van egy pár olyan csavar, amire szükséged van. Ugye ide ezek a rövidebb csavarok fognak kelleni, és összesen 6 darabot becsavarunk a helyére. Ha azt látod, hogy a gyártó mondjuk nem ilyen sorrendben megy végig, az okkal van, ő csinálja jó, kövesd az ő utasításait. Én már egy picit magamfej után megyek, mert hát egész sokat már beépítettem, és van egy megszokott metódusom, amin haladok végig, de te menj tényleg a gyártónak az utasításain, én nem szeretnélek semmiképpen arra rábeszélni, hogy az én utasításaimat kövesd. Jó, és akkor most, ha elhúzzuk a reteszelő mechanikát, akkor van két klikkes megoldásunk, és ha visszatoljuk, akkor pedig majd a normál ravasz lesz. Fontos, hogy szerelés közben semmiképpen ne aktiváljuk a klikkes megoldást, mert le tudjuk törni, vagy elgörbíteni, vagy bármi hasonló probléma. Jó, most, hogy ez megvan, egész közel járunk ahhoz, hogy összeszereljük a hátsó részt. Ehhez viszont szükségünk van a setben lévő gombokra, illetve ezekre a pici kis fém rudakra, nem tudom, hogy nevezzem őket. Ez úgy néz ki, hogy a K1, K2, K3, K4 ugye a gomboknak az elnevezése, és fogjuk, és ezeket így gyönyörűségesen bepattintjuk a helyükre. Ahogy látjátok, K1,
K2. Ez egyébként nagyon hasonlít az Extreme Ritz Park kitre, és majd a végén pedig majd a K3, K4-et kell bepattintanunk. Most ezt kell hozzá rögzítenünk ide a házhoz. Ebben a formában. Ez pedig úgy néz ki, hogy fog kapni hátulról csavart. Ugye a gyártó erre is felkészült, ad nekünk a rögzítéséhez szükséges csavarokat. Nagyon jó. És ugye bent vannak a kis gombjaink, effektív. Ezekre most nem lesz már szükség. És akkor most jön az a jelenet, hogy házasítani fogjuk a kontroller hátlapot az előlappal. Ez úgy néz ki, hogy ide kell csatlakoztatnunk a reteszelő mechanikát. Az ennek a szála. És én ezt úgy szoktam csinálni, hát ezt videózni, na mindegy, lényeg, hogy ezt ide fogom most becsatlakoztatni, de úgy, hogy ennek a vezetéknek pedig itt ki kell jönnie. Nem tudom mennyire érthető, látni fogjátok, de hogy mennyire, azt nem tudom. Maradjunk annyiban, hogy elég egészen szűk a hely, használsz chipest, amivel neked könnyebb, a lényeg az, hogy csatlakoztasd magát a szalagátvezetőt, én nekem sikerült, és most, hogy ez csatlakoztatva van, ekkor van szükség egy darab ilyen narancssárga matricára, amit adnak. És ezzel ezeket a csatlakozókat le kell ragasztani, így ebben a formában leragasztásra kerülnek, és most lehet arra összpontosítani, hogy itt középen, anélkül, hogy kiszakítanánk azt, amit az előzőleg beraktunk, itt középen ki tudjuk vezetni, ahogy látjátok, ott kibukott azt a kis átvezetőt. Ja, és ugye a tesztnél természetesen nem vettük ki az L1, R1-et, azt most kivesszük, vagy a teszt utána. Erre csak akkor lesz szükség, hogyha közben teszteltetek. De hát ilyenek előfordulnak. Jó. És akkor ennek helyére kell pattannia. Fontos, ha valahol elakadsz, nem akar a helyére menni, akkor ne feszeges fölöslegesen. Szépen ennek a helyére kell pattognia. Szépen, finoman. Jó. És ha megnézitek, egybe vagyunk. Most visszarakhatod a csavarokat, amiket kivett, ugye 4 alsó, vagy 2 felső, 2 alsó csavart. Én ezt követően azt javaslom, hogy ne is rakd be még a 2 alsót, hanem most teszteld le a reteszelő mechanikát. Hibátlan. Rakjuk be a L1, R1-et. Nagyon jó. És hát a 2 alsó csavart. Ugye, hogy a ház most már legyen egybe, hogyha már így összeépítettük. Komótosan. Jó. Folytathatjuk az összeépítést. Igazából bekerülnek a K3, K4 gombok. Nagyon, jaj. Ugye itt azért kell egy kis kézügyesség, minimális, de ha nincs kézügyességed, akkor leleményesség kell. Meg is mutatom, hogy mire gondolok. Végragasztod az alját ebben a formában, mindjárt megmutatom, hogy milyen formában. Csak először berakom ezt a gombot is. Jó, ebben a formában végragasztod. Ez így már nem fog neked gondot okozni. És akkor még a hardware, vagy hát igen, a hardware még kell a történetbe. Itt van-e?
Ezt kellene nekünk ide még ugyebár beépítenünk. Ez pedig úgy néz ki, hogy ezt a szalag átvezetőt egy picit meghajtogatjuk. Ez azért kell, hogy könnyebben beférjen. És kihajtom. Értelemszerűen becsatlakoztatjuk. Ugye mondom sokszor, hogy értelemszerűen, de egyébként nem adja magát annyira, szóval kövessétek inkább a leírást. Jó. Becsatlakoztattuk, bár előre már meghajtogattuk magát a szalagátvezetőt. Itt szokott egy kis nyűg néha lenni, nem tökéletesen passzol rá az alaplap a műanyagra, de most ebben az esetben tökéletesen rápasszol, de érdemszerűen ezeken a kis műanyag kis pöckökön lehet azért egy picit farigcsálni. Ide a vékonyabbik csavarok érkeznek, a tetejére 2 darab. Na. Pillanat. Nézd meg. Jó, csak óvatosan, ne csúszson le a történet. Oké. Itt a párja. Mindenből többet adnak egyébként, szóval nem kell attól félni, hogy hoppágult egy csavar, most mi lesz. Mindenből többet adnak. Jó. Én azt szoktam csinálni, hogy ilyenkor, mikor becsavartam a 2 csavart, leellenőrzöm a gombokat. És azt fogod tapasztalni esetleg, hogy mondjuk az egyik gomb nem működik. Ilyenkor azt kell csinálnod, hogy visszább tekered, és megnézed, hogy úgysem működik, nem működik, akkor igazításra van szükség, ami pedig annyiból áll, hogy egy kicsit kilazítod mind a 2 csavart, megfogod azt, amit oda a gyártó hozzá, kis alátét cuccot, vagy ezt a kis szerszámot, nem tudom a nevét, és igazítasz ezen az egész történeten egy picit. Mert azért nem megy, mert valahol nincs a helyén. És addig igazgatod, amíg jó nem lesz. Viszont mi van, ha nem lesz jó? Hát ilyen is előfordul, hogy akármit csinálsz, nem lesz. Hoppá, közben bekapcsoltam véletlenül, hogy akármit csinálsz, nem lesz jó. Akkor jön az a rész, hogy egy nagyon picit faragni kell, vagy ezen a műanyagon, vagy ezen a műanyagon. Ezt látni fogod, meg érezni fogod. Ehhez a részhez egyébként ehhez kell egy pici elszántság így a szerelés tekintetében. Viszont, hogyha ezen túlteszed magad, akkor elkészültél. Nézd meg! Érezhetően itt nem az igazi. Én most azt fogom csinálni, a szemetek előtt. Kitekerem. Így. És egy picit meg fogom nyomni felfele ebben az esetben azt a kis műanyag részt. Ugye nekem arra volt szükség, hogy egy picit felfele menjen. Látjátok? Már kattog is. És mehetnek be a csavarok. Igazából sokszor csak ennyi múlik. Fölveszi utána ez az alakját, szóval nem lesz ezzel gond. Csak kis nyőszegetés kell neki elsőre, hogy tudja, hogy hány kiló. Most picit szoros lett, egy kicsit visszaveszünk. Tökéletes. Ugyanez érvényes lesz a másik oldalra is. Olyat is szoktam egyébként csinálni, hogyha azt tapasztalom, hogy a betekerés hatására annyira közel került, mint például, hát ha itt megnézitek, itt egészen, szerintem itt majdhogy nem egészen közel került. Mert így jobb érzetre. Olyat is szoktam csinálni, hogy fogok egy alátétet, és berakom, hogy mindjárt megmutatom. Van egy ilyen készletem, és ebbe van ez a fajta alátét. Ez tökéletes erre a munkára. Kicsavarom a csavart egy picit.
berakom azt az alátétet, és meghúzom a csavart. Látjátok? Rutinos méróka vagyok már ennek a szerelésébe. Kár szépíteni. De néha szükség van ilyen trükkökre. És ha megnézitek, tökéletes. Tökéletes. Jó. És van ugye ez a rész, ugye ez a ragasztós előre megdefiniált rész, amiből még egy dolog hiányzik nekünk, ezt nem pattintottam be, ugye ez a kis LED takaró, ezt is még berakjuk. Jó. Ragasztót megpróbálom úgy csinálni, hogy ne legyen útba. És minden esetben az ilyen szetteknél fejjel lefele rápattintjuk a helyére. Hát kivéve, hogy nekem ez a ragasztó, mert nagyon picit hosszú lett. Szedünk le belőle. Akkor a saját segítségünkre használt valami ellenünk fordul, de semmi baj. Na. Jó. És ha megnézitek, tökéletes, minden gomb hibátlanul működik. Ha esetleg vissza szeretnéd venni ezt mert valamit mondjuk nem úgy oldottál meg, akkor ide alulról benyúlsz, és egy határozottan ezzel a szerszámot adnak így fel tudod pattintani. Látod? De én most levenni nem akarom, mert a ragasztót már eltávolítottam. Szóval így ennyi. Mire lesz nekünk jó ez a történet? Mindjárt ezt még összerakom. Mire lesz nekünk jó ezek a hátsó gombok? Ugye ezek a pillangó gombok, ezek azt szolgálják, hogy ki tudod váltani vele a frontonál lévő gombokat, vagy az érintőpad lenyomást. Be tudod programozni azt, hogy mondjuk az R3-nak a lenyomása az ez legyen. Tehát mikor futsz a játékba, akkor nem kell mindig lenyomnod és úgy, hanem mondjuk erre a gombra be tudod állítani, és akkor így működik. Na, hát igazából feltesszük még a Gulikit 720-ra a kupakokat, és ennyi volt ez a maratoni videósorozatom, ami 4 részből állt. Remélem tetszett nektek, és tudtam akár egy kis inspirációt adni, vagy segítséget abba, hogy hogyan is lehet kivitelezni ezeket a megoldásokat. Ha bármi kérdésed van, azt tedd fel nyugodtan a komment szekcióban. Ha támogatnád a csatornát és ezeket a munkásságaimat, akkor a szuperköszönet funkció vagy a csatornatagság már elérhető. Igyekszem a csatornatagoknak hamarosan több kiváltságot adni, hálából, amiért támogatják a csatornát, de már egy lájkkal vagy egy megosztással is nagyon sokat segítesz, amit nagyon szépen köszönök. Ha tényleg lenne valami kérdésed, elérhetőségeim a leírásban vannak, amiket használtunk és beépítettünk ezekben a videókban, azok is lent lesznek a leírásban. A következő videóban találkozunk. Légy szíves, írjátok meg kommentben, hogy tetszett ez a hosszabb, kiterjedtebb sorozat. Sziasztok!